Pirosnak először. Szeretettel köszöntünk mindenkit. Mai vendégünk Kapler Ádám, egyetemi oktató, és a többit majd ő mondja. Köszönöm szépen, örömmel jöttem, és szeretettel köszöntök mindenkit. Ugye sok minden köt ide, először is, ugye Éva osztálytársam volt 4 éven keresztül még a Vard Máriában. Ezentúl a szalíziakhoz is sok minden köt, hiszen én magam is szalízi kötődésű iskolában voltam vendég, a Don Boscóban, és tészszerűen. És hát ugye ezernyi emlék köt konkrétan az óbudai közösséghez is. De ami a témánkat illeti, az is 1000 szállal fűződik a keresztény üldözéshez, hiszen ma ez került terítékre. Ugye azt a címet adtam ennek a mai előadásnak, hogy bölcsőből temető. Ez már önmagában kifejező, a keresztény üldözés napjainkban. Arra teszek kísérletet, hogy itt az elkövetkező néhány percben egy ilyen, ha nem is teljes körű, nem minden részletre kiterjedő, de mégis valamiképpen átfogó képet nyújtsak arról az aktualitásról, ami nem a történelemkönyveknek a régmúlt emlékeit valójában, mint hogy egyébként a Facebookos leírásban is ez szerepelt az eseménynél, hanem húsba vágó mai viszonyokat tükröző, a korunk jelenségét bemutató dolgok. És van még egy aktualitása ennek a mai napnak, ugye ma van február 25-e, nem tudom, hogy tudatos volt-e ez a dátumválasztás, ugye a kommunizmus áldozatainak emléknapja. Ugye, valahol akkor ott igen erősen megtapasztalhattuk, hogy mit jelent a keresztény üldözés. De nem csak a keresztény üldözés, ugye az egyes történészek szerint meghaladja a 100 millió főt is az áldozatoknak a száma. Ha hegy lett volna, akkor is tragédia. 100 milliónál ugye ez 100 milliószoros tragédia. Már most szeretném jelezni, hogy minden kérdést nagyon szívesen fogadok, sőt kérek is, bátorítok is mindenkit arra, hogy merjen kérdezni, mert aki tud kérdezni, az tud csak igazán. De először engedjék meg, hogy hadd kérdezzek először én. Egy tippet szeretnék kérni önöktől, akár bekiabálásszerűen, hogy önök szerint ma, 21. század, 2026-ban hány keresztény ember szenved valamilyen formában üldöztetést, legyen az akár diszkrimináció, vagy megkülönböztetés, egészen odáig, hogy kivégzés. Sok millió, ez kezdetnek jó, de próbáljuk konkretizálni. Az egész világon, igen, ma, 2026-ban. 2,4 milliárd keresztény van, ebből 1,3 katolikus, 900 millió protestáns, a többi ilyen ortodox, tehát 2,4 milliárdból tudunk meríteni. Ott még azért nem tartunk szerencsére, 388 millió az a szám, ami arra mutat rá, hogy hány keresztény szenved üldöztetést. Lesz egy videó itt az előadás keretében, ami még korábbi számokat vesz alapul, az még 5 évvel ezelőtt készült az a videó, és ott majd azért, hogyha figyelmesek leszünk, akkor azt látjuk, hogy néhány év leforgás alatt mennyivel emelkedett ennek a száma. Ez egy emelkedő, ez egy növekvő, egy egyre erősödő tendencia. Nekem abban a szerencsés, vagy hát inkább kegyelemmel teli helyzetben volt részem, hogy 2019-től 2021 majdnem végéig egy olyan kormányzati intézményben dolgozhattam, államtitkárságon, amelynek dedikált feladata, célja az volt, és mind a mai napig az, hogy a világban üldözés szenvedő keresztény közösségeket segítse humanitárius támogatásokon keresztül, humanitárius programokat nyújtva, meg általában lerántsa a hallgatásnak, a úgynevezett politikai korrektségnek a békjóját arról a témáról, ami valójában talán nem túlzás, ha azt mondjuk, hogy a
korunk egyik legelhallgatottabb humanitárius válsága, nevezetesen a keresztényüldözés. Van egy másik kérdésem, még előzőhöz kapcsolódóan, és hát ugye visszatérve tehát, hogy ugye ennek keretében ugye közel 3 év leforgás alatt volt szerencsém eljutni a kereszténység bölcsőjébe, ugye címadás reflektálva, tehát Irak, Jordánia és Libanon is, de ezek közül most Irak kerül majd a fókuszba, ahol személyesen találkozhattam üldözött keresztény közösségekkel, azokkal, akik konkrétan halálra lettek ítélve, és konkrétan nem tankönyvekből, hanem face-to-face szembesültem azzal, hogy mit jelent az, hogy ahol egykor megszületett a kereszténység, ott mára temetővel és halálra ítélt közösségekkel találkozhatunk. De mondjuk a reménységnek a jele az, hogy ezek a közösségek, ezeknél a közösségeknél is tapasztalható a kivirágzás és a remény. Azt, hogy hogyan mutatkozik meg ez, azt is szeretném bemutatni. A kérdés pedig így hangzik, hogy bizonyára valamennyiünknek van Bibliája, Szentírása otthon. A kérdés az, hogy hol tartjuk azt a Szentírást, azt a Bibliát. Ez nem egy mellékes kérdés, tehát nem arról van szó a Szentírás vonatkozásában, hogy szükség van egy szép, vastag, bordó kötésű könyvre a polcon, mert jól mutat, vagy billeg az asztal, és akkor betesszük, hogy ne billegjen. Ennek a súlyát, jelentőségét, az írott szónak, az igének a jelentőségét, annak a jelentőségét, hogy nem csak egy irodalmi műről van szó, hanem a kereszténység szemében, szívében jóval többről, Isten szaváról mutatja, hogy egyes országokban, konkrétan például Észak-Koreában pusztán a Szentírásnak a birtoklásáért minimum munkatábor, de adott esetben halálbüntetés jár. Mondjuk légágyúval való kivégzés. Ugye Észak-Korea azért elég egy zárt ország, túl sok információ nem szűrődik ki, így a helyi kereszténység életére sincs akkora rálátásunk. Azt azért hozzávetőlegesen tudhatjuk, hogy 26 milliós országról van szó, hogy körülbelül így 1%-a kereszténynek vallja magát. Nyilván föld alatt, illegalitásban működve. Ugyanakkor néhány évvel ezelőtt volt egy Észak-Koreából megszökött menekült, aki, ha jól emlékszem, talán a Pázmány jogi karán a Szentkirályi utcában tartott előadást, egy tanúságtételt, és beszámolt az észak-koreai helyzetről, és ott előfordul, hogy a Szentírást a falba vésett kis üregben tartják, ami előtt van egy kép, a kedves vezetőnek a képe adott esetben. Nyilván nem Jézus képe, mert akkor ellenőrzés során még hamarabb lebuknának. De nem kell Észak-Koreába elmennünk ahhoz, hogy megértsük történelmi példákon és személyeken keresztül, hogy mit jelent ennek a jelentősége, Szentírásnak a jelentősége. Ugye jobb oldalon kit láthatunk a képen? Placid atyát, ugye 10 évben keresztül tapasztalta meg a gulágnak a szenvedéseit. 1946-ba került gulágra, ugye bencés szerzetes, 2019-ben hunyt el, megélte a 100. életévét is, tehát egy korunknak a szentje látható a képen. És ugye a különböző előadásaiból, ami aztán ugye könyv formájában is, különböző jegyzetek formájában is megjelent, és találkozhattak önök is vele, találkozhattunk olyan gondolataival, hogy kell viszonyulni a szenvedéshez, hogy túléljük, a túlélésnek az 5 szabálya, ugye ez hozzá köthető. És ezen beszámolóiból újra meg újra visszaköszön az, hogy ő maga, illetve a körülötte lévő fogságban lévő emberek, rabok,
hogyan viszonyultak a Szentíráshoz. Ugye nem egy keresztény közegről volt szó, mármint ami a fogvatartókat illeti, és csodák csodájára valahogy bejutott egy magyar nyelvű, talán új szövetség volt. Elmondta azt, hogy már önmagában mekkora jelentősége volt annak, hogy hosszú idő után magyar szóval találkozhattak, olvashatták, és hogy azt a Szentírást, azt gyakorlatilag rongyosra olvasták. Rongyosra olvasták. Nem azért, mert nem vigyáztak rá, nem azért, mert tiszteletlenek lettek volna, hanem mert számukra az egy valóság volt. Az a tápláló kenyér. Az élet kenyere volt. Ők nem elvont elvek szerint gondolkodtak erről, hanem ott a húsvér valóságban tapasztalták meg annak az életadó erejét, amit a Szentírás nyújtott nekik. Forgatták, egymás kezébe adták. Erről ő maga számol be. És akkor felmerül a kérdés, hogy mi hogyan viszonyulunk a Szentíráshoz. Nekünk is rongyosra van elolvasva, vagy Ferenc pápa volt mindig, aki hangsúlyozta, hogy felhívta a figyelmet arra, hogy legyen mindig nálunk kéznél akár egy ilyen zsebméretű Szentírás, nyilván 21. században mobiltelefonon is megoldható online 2 kattintással. Bátorította mindig az embereket arra, hogy 2 perc, nem több, olvassuk el a napi Szentírásra vonatkozó részeket. Ugye nem kell külön mondanom, hogy Nagyböjt keretében ennek még inkább aktualitása van, tehát számtalan aktualitás van, ami miatt most itt talán összegyűltünk, és ha a keresztény üldözés témájáról beszélünk, nem egy önmagában álló téma ez, tehát szerteágazó, és érinti a Nagyböjtnek a millióit is. Erre majd a végén szeretnék reflektálni, és hát egy másik úriember is látható a képen, Gandhi, aki ugye nem volt keresztény, de mégis megérezte azt, és egy jogos kritikát fogalmazott meg a kereszténységgel szemben, úgy fogalmazott, hogy ti keresztények, és ezt mondhatom talán úgy is, hogy parafrazálva, hogy mi keresztények nem becsüljük meg igazán a Szentírást, mert pusztán irodalmi műként tekintünk rá, pedig ha felismernénk azt, hogy micsoda ereje van a Szentírásnak, akkor megváltozna a világ. Hogy ereje van. Most ezt nem egy keresztény, nem egy dedikáltan keresztény ember fogalmazta meg. Ez egy jogos kihívást intéz egyébként valamennyiünk számára. Tehát még egyszer, hogyan viszonyul a ma kereszténye a Szentíráshoz? Pusztán irodalmi műként, ami csak informál, vagy olyan isteni szóként, amely nem a 2000 évvel ezelőtti embereknek szól pusztán, hanem itt és most ma, vagyis nem csak informál, hanem performál, azaz átalakít a mindennapokban. Na most azok az emberek, akikről szó van keresztülüldözés keretében, azok ezt átélték. Ugye olyan szinten, hogy a mártíromságig. Ugye ez a Piros Fotel rendezvénysorozat keretében kerül megrendezés, ez az előadás, és hát talán ez a piros szín sem véletlen, mondhatom, kicsit erőltetetten ezt a párhuzamot, de hogy mégiscsak a mártíromság az, ami előttünk felsejlik. Ennek egyik tanúja, ugye még egy magyar vonatkozás, ugye nem kell külön bemutatnom Sándor Istvánt, aki szintén a keresztény üldözésnek, illetve a kommunizmus egyik áldozatának tekinthető. Történetét itt tényleg nem kell részletezni, mert ha valakik, akkor az óbudaiak azt tudják. Egy szó mint 100, a keresztény üldözés az, amikor találkozunk ezzel a jelenséggel vagy fogalommal, talán azt gondolhatnánk, hogy hát igen, Néró, Caligula, Décius, Valérianus császár idejében valahol megtanultuk a történelemkönyvben, egyháztörténelem 6. tananyaga. Holott a helyzet az mégiscsak az, hogy Néró az kutyafüle volt ahhoz képest, mint ami ma történik. És nem csak a számadatok tekintetében, tehát 388 millió üldözött keresztény,
Nyilván Néró idejében nem volt 388 millió keresztény, de arányában, módszerében, súlyában, formájában soha nem látott mértékű támadással áll szemben a kereszténység. És itt ketté választanám a keresztény üldözés, a keresztény ellenességnek a fogalmát. Mert egyik oldalról azt látjuk, hogy van ennek egy fehér galléros, kifinomult formája is, amely odáig még nem vetemedik, nem jutott el, hogy fizikai formát öltsön, de mindent, ami keresztény szimbólum, keresztény gyökérzet, keresztény hagyomány, keresztény jelkép, keresztény tanítás, elvek, morál, stb. Azt aláássák, azt üldözik. Azokat az embereket megkülönböztetik, hátrányos különböztetést is elszenvedhetnek. És ez ma történik. Tehát például néhány évvel ezelőtt Portsmouthban volt az, hogy elrendelték a helyi önkormányzat, hogy a adventi koszorúkat nem lehet kirakni a kapuk a bejáratokra kívülre. Nyilván arra hivatkoztak, hogy a tűzvédelmi előírás miatt. Vagy beszéltünk arról a 2021-es Európai Bizottsági irányelvről is, ami többek között azt is előírta volna, hogy ne karácsonyi időszakról beszéljünk, hanem téli időről. Ugye, mert ugye sérti az érzékenységét más csoportoknak. Vagy ugye például az Xmas is talán érdemes elgondolkozni, hogy ugye a médiában vagy a fogyasztói piacon találkozhatunk ezzel a fogalommal, hogy Xmas. Ugye véletlenül sem Christmas, tehát hogy kerüljük mindent, ami Krisztus, minden, ami gyökérzet, és ugye mi a probléma ezzel? Kettő probléma van. Az egyik az, hogy ha valaki ehhez a kérdéshez keresztény oldalról fundamentalista módon áll hozzá, magyarul mindenre belekiáltja a keresztény üldözés és keresztény ellenséget. Ez is probléma. A másik probléma pedig a vulgáris elutasítása tényleg a kereszténységnek és mindennek, ami a kereszténységhez kötődik. Talán azzal kellett volna kezdenem ezeket a példákat, hogy 2004-ben ugye az Európai Uniónak a kartájába nem került bele a kereszténységre való hivatkozás. Ehelyett körülírták humanista, mindenféle egyéb jelzőkkel. Legnagyobb ellenzője Belgium meg Franciaország volt, nyilván a szélsőséges szekularizmusra hivatkozva. Vagy hát inkább úgy fogalmaznék, hogy a félreértelmezett, nem helyesen értelmezett szekularizmusra hivatkozva. Tehát ott tartunk ma, hogy felmerül a kérdés, hogy ott tartunk-e, hogy keresztény Európa. És miért fontos ez a kérdés? Példák sorába, még egyet hadd mondjak, amikor munkahelyét veszíti el, vagy a munkahelyével kockáztat az illető, hogyha nyakában keresztet hord, stewardessek repülőgépeken. Ilyen is előfordult. Na de miért is fontos ez? Ugye gyökerekről beszéltünk, gyökérzetekről, tehát hogy amit az I. és Gyula fogalmazott meg úgy, hogy a szél kihívásaira a fa gyökereivel válaszol. Na ezért fontos az, hogy a gyökérzeteket újra meg újra felfedezzük, öntözzük, gyomláljuk azt is, és tápláljuk, mert ez élteti a közösségeket. Tehát ez nem egy nosztalgia, keresztény Európa, meg hogy kereszténység így, meg úgy, meg mi volt 1000 éve. Ezekről egyébként érdemes diskurzus nyitni, hogy tényleg mennyire volt keresztény Európa itt az elmúlt 1000 valahány évben, hogy ez egy birodalmi kereszténység volt, vagy egyébként mélyrehatóan a népből gyökeredző kereszténység. De ez egy másik téma, bár nyilvánvalóan érinti. De ha már az I. és Gyulát idéztem, szintén tőle van az az idézet, hogy azért mindig óvatosan kell bánnunk azzal, hogy valaki mindig gyanúsan tekint arra, ha valaki mindig a gyökérzetekre hivatkozik, anélkül, hogy a
a gyümölcsöket megmutatná. Tehát, hogy a kettő azért mégiscsak együtt jár. Tehát mindig el kell kerülni, és ez is része ennek a gondolatmenetnek, a vulgáris elutasítását a kereszténységnek, a keresztény hagyománynak, de a másik oldalnak a szélsőséges fundamentalizmusát, vagy triumfalizmusát is nagyon célszerű és érdemes lenne mellőzni, mert sok mindent adott a kereszténység, végigmehetnénk, 10 parancsolat, morál, a lineáris történelemszemlélettől kezdve a művészetek, tehát hogy például Európa nem foglalja bele a kartájába a kereszténységet, de azért felmerül a kérdés, hogy akkor mit ért meg a környező világból, tehát mondjuk Rómába bandukolva, mit ért meg az ember, vagy nem kell Rómába elmenni, Magyarországon is. Tehát minden emlék a művészetek terén, az irodalomban is megmutatkozik, a nyelvújításban, hogy milyen hatása van a kereszténységnek. Hogy értjük meg magunkat? Mit értünk? Tehát, hogy akarva, akaratlanul, ez nem arról szól, hogy ki hányadán áll a jó Istennel, de azért mégiscsak a kereszténység rányomta bélyegét a körülöttünk lévő világra, civilizációra. És a másik oldala a keresztény ellenségnek nyilvánvalóan a fizikai formát is öltő szisztematikus üldözés, üldöztetés. Ez csak egy példa, ez a kép arra, hogy... akkor hadd kérdezzem, hogy mi látható a képen. Igen, kíváncsi vagyok. Tessék, egy volt templom, igen, ami most már, ez azt hiszem, hogy ott tudom, hát egy pub, egy Írországban található egy pub. Ugye találó az a mondás, hogy ugye keleten felrobbantják a templomokat, nyugaton pedig bezárják, vagy éppen pubokká alakítják át. Bár hozzáteszem egyébként, hogy azért a templomok ki is üresedtek. Azért az is nem lehet mindig ujjal mutogatni másokra, mert miért üresek a templomok, azért ez a kérdés is felmerül. De ez szintén egy másik témát nyitna már meg. És csak egy újabb lépés megtéve, ráfordulva konkrétan már a témánkra, a keresztény üldözésre, 3 kép látható. Talán a legismertebb a jobb felső. Erősítsük meg, hogyha így van. Ugye Líbia partjain 2014-ben a iszlám államnak nevezett dzsihadista terrorszervezet ilyen számtalan propaganda videót tett közzé, egyébként professzionális módon megszerkesztett videók, felismerve a modern kommunikációs eszközök lehetőségeit, elrettentésül, meg erődemonstrációul. Tehát videót tett közzé, hogy ahogyan kivégez, lefejez 21 vendégmunkást, akik közül 20 vagy 21, akik közül a többség, talán egy főt leszámítva, keresztény volt. Ugye az volt, hogy megtagadod a kereszténységedet? Ha megtagadod, akkor életben magadsz, ha nem, akkor nem. Tehát, hogy ez nem csak a török megszállás hódoltság idejéből van, hogy akkor felveszed a vallást, vagy akkor adót fizetsz, hanem ez 21. század. És ezek az emberek nem tagadták meg a kereszténységüket, ki is végezték őket, és az talán már a reménynek a jele, és annak a jele, hogy nem a halálé meg a terroré az utolsó szó, hanem az életé, hogy ugyanezek az emberek láthatóak a kopt egyházhoz tartozó emberek ezen az ikonográfián, hiszen szenté avatta a kopt egyház őket. Tehát a szentek sorába sorolták őket. Tehát azért ezt is szeretném elmondani, hogy az életszentség az megint csak nem egy valamiféle középkori, sejtelmes, sápadtarcú, komor szemforgatás, hanem a hétköznapi valóság, ami megnyilvánulhat ilyen formában is. Nyilván ez a szeretet legmagasabb foka, egyik legmagasabb foka, de mindenképpen a hétköznapi hősiesség. Mert abban biztosak lehetünk, hogy ezek az emberek nem lettek volna vértanúk, hogyha az életben ne éltek volna vértanú életet.
Szóval azért a vértanúság az nem úgy működik, hogy hip-hop, gyere, megküzdök a nagymedvével, és akkor én milyen bátor vagyok. Tehát aki egész héten firkál, az vasárnap nem fog tudni szépen írni. És ez igaz a hétköznapok kereszténységére is. Tehát ezek tisztességgel, becsülettel, vendégmunkásokként elmentek egy másik országba, hogy megkeressék a hétköznapi kenyerüket. Ez az életszentség. Ugye egyébként az egyház nagyon bölcsen és józanul fogalmazza meg, hogy mit jelent az életszentség. Állapotbeli kötelességeink teljesítése. Pont. Ez az életszentség. Ha megteszem azt, amit a sors, az élet, a gondviselés rám bíz. Ha az én élethelyzetemben ez az, hogy felneveljem a gyerekemet, hogy kenyeret tegyek az asztalra, hogy tanítsak, hogy orvosként gyógyítsak, és sorolhatnánk, mindenkinek van hivatása, küldetése. Ha azt tisztességgel, becsülettel elvégzem, akkor szent vagyok. Ez a hétköznapok szentsége. A szomszédos szentsége, ahogy Ferenc pápa hangsúlyozta sokszor. És van egy nagyon érdekes történet, ehhez kapcsolódóan még. Ha megfigyelik, az egyik ember sötétebb bőrszínű, őt ábrázolja a gánai. A többi egyiptomi volt, egy gánai volt. Aki a fennmaradt szájhagyomány alapján, bár azért kicsit kritikusan állok hozzá, mert hogy került ki ez a történet, de ezzel együtt ez egy nagyon szép és sokat mondó történet, és talán nem véletlenül maradt fent, hogy ez a gánai ember nem volt keresztény, nem volt megkeresztelve. És megkérdezte a kivégző osztag, a dzsihadista terroristák, hogy ki a te istened. De közben a többieket ugye már metszették ki a torkukat, vágták le a fejüket. Ennek ellenére nem azt mondta, hogy hanem azt mondta, hogy az én Istenem az ő Istenük. Tehát, hogy a vértanúság, mondhatom is, hogy a legnagyobb terror és a szenvedés közepette bontakozott ki számára a hit, és jelentett számára kinyilatkoztatást. És ez egy általában érvényes ez a gondolat, itt Nagyböjt idejében még inkább érdemes erre fókuszálni, hogy a személyes életünkben is a kinyilatkoztatás, a hit, az sokszor a szenvedés, a pusztákon keresztül bontakozik ki. Tehát azért nem véletlenül van arról szó, és hívja fel a figyelmet az egyház Nagyböjt időszakban, hogy Jézus pusztába vonult. Ez az útja tudatos döntés. Tudatosan. Ez az életünk pusztái. Jézus ide vonul be. Ide küldi a lélek. Ezt is leírja az evangélium. Lélek küldte oda. Azért, hogy a pusztáinkat, ezek a személyes pusztáink, mindenkinek van ilyen, hegyek kialakítsa át. Az Istennel való találkozás helyeivé. Egy szó mint száz, hogy az Isten a gyengeségeinken keresztül tör be, és teljesíti az ígéreteit. Ha valahol, akkor éppen ebben a kontextusban érthető ez meg, de azt gondolom, hogy valamennyünk személyes egzisztenciális tapasztalata is ez. Van még egy kép, ugye Asia Bibi. Ki az, aki hallott már róla? Asia Bibi. Ugye egy pakisztáni keresztény hölgy, aki 2009-ben azért került halálsorra, és volt 8 évig halálsoron. Ugye a halálsoron, amikor bármelyik pillanatban megölhették volna. Pusztán azért, mert keresztényként arra vetemedett, hogy miközben művelték a földet, kint dolgoztak az asszonyokkal, akik muszlimok voltak, ivott abból a korsóból, vizes korsóból, amivel a többiek is ittak. Hát és ez blaszfémia, legalábbis a szélsőséges fundamentalista iszlám fölfogás szerint. Tehát istenkáromlás, blaszfémia vádjával elítélték, óriási felháborodás volt, a halálát követelték. Nemzetközi figyelmet kapott, és 8 év után szabadult nemzetközi nyomásra, el tudott menekülni családjával, egyébként 2 gyereke van, plusz férje, találkozott is aztán Ferenc pápával 2019-ben személyesen. Szóval a dologhoz azért hozzátartozik utána azok a bírók, akik felmentették azokat, ugye nyilván megölték, a fellázadt, feldühödött, fundamentalista, hát nem tudok más mondani,
csőcselék, tehát hogy a csőcselék módjára viselkedett agresszívan a közösség, és a halálát követelték annak az. Most mindegy, keresztény vagy nem keresztény, hanem azért, mert inni mert. És az ő szemünkben az blaszfémia. 21. század. Pakisztán. És akkor beszéljenek a képek vagy a videók is. Ez az a videó, amit mondtam az elején, hogy itt még más számok vannak benne, de hát ez inkább érzékelteti, hogy néhány év leforgása alatt mennyivel emelkedett a keresztények ellenért atrocitások száma. No, hát azt gondolom, hogy magáért beszélt ez a videó, hogy arra büszke vagyok, hogy ezt én készítettem. És még arra még inkább büszkébb, hogy a miniszterelnök úrnak a Facebook oldalra is vágott verziója felkerült. Ugye itt láthatták a Hungary Helps-et, arról talán nem ejtettem szó, de hát ugye azt mondtam, hogy a üldözött keresztények megsegítéséért felelős államtitkárságon volt szerencsém dolgozni, amelyet lényegében felölelt a Hungary Helps program, amely Magyarország humanitárius segítségnyújtási programja lényegét tekintve. És ugye ez az az időszak, amikor ugye létrejött az egész 2016-ban, már gyakorlatilag a kormányzati politika rangjára emelkedett a világon először, tehát hogy ez egy hungarikum volt gyakorlatilag, hogy sehol a világon nem volt ilyen kormányzati rangra emelt intézmény, amely dedikáltan a keresztény üldözés helyezi fókuszba, és üldözött keresztényeket segíti meg. Nyilván összefüggésben azzal a kihívással, amely korunk szintén egyik legnagyobb és ma is valid, hangsúlyos, még ha talán nem is esik annyi szó már róla, problémájával, amely a migráció. Ugye 2016-2015, akkor éreztük talán először annak a súlyát. Ez is egy másik téma, de azért annyiban hadd mondjam el, annyit azért hadd tegyek ehhez hozzá, hogy a migráció, illegális migráció, elvándorlás kezelésére, az azzal a hozzáállás kapcsán ugye nagyon sok kritikát, támadás érte Magyarországot. Pont ez a Hungary Helps program mutatja meg azt, hogy azért van ám szíve a magyaroknak. Ezt ki is fogom fejteni konkrét támogatásokkal. Tehát azt fejezi ki gyakorlatilag summásan ez a program, hogy józan ésszel és érző szívvel érdemes ezt a kérdést kezelni. Tehát nem a bajt importálni, hanem a segítséget odavinni, ahol arra szükség van. Mert a migráció senkinek nem jó, azoknak sem, akik vándorolnak, mert belefulladnak a vízbe családjaikkal, mert mindenkinek joga van a szülőföldhöz való megmaradáshoz. Azoknak sem jó, akik kibocsátó országok, mert a szürke állományokat elszívják, mert nincs ki, aki újjáépítse egyébként a háborúkban, a terrorban lerombolt közösségeket, és nyilvánvalóan a célállomásoknak sem jó, mert nem kell részletezni, hogy milyen nemzetbiztonsági, biztonsági, egészségügyi és kulturális és egyéb kockázatokat rejt magába, mint ahogy ezt egyébként ugye láthatjuk is Európában, és egyébként megint akkor ez összefügg azzal, hogy a keresztény ellenesség az miért tölt olyan formát, mint amit. Mert egyébként Franciaországban és Németországban, akik mondjuk fogalmazunk úgy, hogy nem a Hungary Helps elvét követték, ott megtöbbszöröződött a keresztény templomok elleni támadás, a felgyújtogatás. Az elmúlt évben is 500-ra emelkedett. Ugye láthatták, hogy ott még korábbi számok voltak, most ugye 388 millió. Én azért azt szeretném hozzátenni, hogy ezek mégiscsak számok, statisztikai adatok, amik azért sokszor önmagukért beszélnek, de a számok mögött arcok és történetek, személyes tragédiák húzódnak. És ezeket a számokat mindig így érdemes kezelni, amikor erről beszélünk. Hogy ez nem valamiféle erődemonstráció akar lenni, hanem azt lássuk, hogy itt Ázia Bibi története van. Akkor benne van a 21 vértanú kopt története. És akkor sorolhatnánk a 388 millió
ilyen vagy olyan formában áldozatot. Nyilván nem mindegyik halálos áldozat, ennek része a diszkrimináció valamilyen formája is. Hogy jobban megértsük, mit jelent ez a 388 millió? Ez azt mondja, hogy minden hetedik keresztény, tehát 1, 2, 3, 4, 5, hát ebben a közösségben is most, ha csak a statisztikát vesszük alapul, akkor van egy olyan, aki üldöztetés szenved el. Ugye ez azt jelenti, hogy közel 5000 áldozat egy évben, ezt lebontjuk napra, akkor 13 ember gyilkolnak meg hite szerint. Hite miatt. Tehát, hogy amíg én az előadást megtartom, matematikai alapon egy ember meghal. Azért, mert keresztény. Tehát ez a halálos áldozatokat mutató szám. Ugye ez hozzá szintén közel 5000 letartóztatás, 3600 megtámadott templom, és hát a keresztény üldözés következtében jelentkező migrációs menekülési hullám. 230 000 keresztény közel, 230 000, aki el kellett hagyni a közösségét, adott esetben az országát. És szeretnék most kvázi tematikusan, vagy bizonyos országokra fókuszálva bemutatni, hogy ez hogy is néz ki. Illetve, hogy milyen segítséget nyújtottunk mi, magyarok, a Hungary Helps programon keresztül, és hogy miért is jelent ez számunkra büszkeséget. Azt gondolom, hogy ez szintén magáért fog beszélni. Szóval 2003, tehát még Saddam Hussein bukása előtt 1,5 millió keresztény élt Irakban. Mára ez a szám még a legpozitívabb becslések szerint is 200 000 fő, de inkább 200 000 fő alá apadt. Tehát ott tartunk, hogy megint csak, amit a cím is kifejez, hogy a kereszténységnek a bölcsője, ahol a kereszténység megszületett. Ahol megtették az első lépéseket a keresztények. Az első keresztény kiáltás elhangzott, az hogy gyakorlatilag eltűnik a kereszténység. És hát nem úgy tűnik, hogy ez növekedni fog közeljövőben. Most már ott tartunk, hogy hát 0,4 ezreléke a teljes népességnek a keresztény lakosság. Volt szerencsém Irakba ellátogatni 2021-ben. Egy olyan időszak volt, amikor egész Európa, egész világ nem, de egész Európa le volt zárva. Ugye emlékszünk még a Covid-ra. Hál' Isten, az már csak az emlékekben van meg. De nem szép emlékek. És egy ilyen időszakban, amikor még az utcára se lehetett kimenni, mert 10-re haza kellett érni, egy kijárási tilalom volt, akkor én 2021 márciusában mentem ki Irakba, kormányzati delegációval, 2 fővel, kísérve Ferenc pápát egy olyan történelmi látogatáson, ami azért tekinthető történelminek, mert soha eddig a pillanatig pápa nem látogatott el még Irakba. Egy olyan helyzetben, amikor a pápa látogatása előtt néhány nappal síita dzsihadisták próbálták elrettenteni a pápát attól, hogy Irakba jöjjön, és hát egy néhány rakétát megküldtek az Erbili reptérre is, ahol egyébként leszállt a gépünk. Ferenc pápa nem ijedt meg, nem abból a fából faragták, pedig próbálták lebeszélni, tehát elképzelhetik, hogy a biztonság, a kényelem, nem menjünk ki. Ő viszont arra volt tekintettel, hogy ez a keresztény nép, az iraki keresztény nép várja őt, hogy mennyit szenvedett. Nem teheti azt meg, hogy várja őket, vagy várja a nép Ferenc pápát, és hogy nem megy el, hivatkozva egyébként valós biztonsági fenyegetettségre. Nem tudom, olvasták-e Ferenc pápának a megjelent kötetét, ami ugye eredetileg úgy volt tervezve, hogy halálát követelnénk meg, de aztán úgy alakult, hogy még a halálát megelőzően jelent meg az a cím, hogy Remény. Hallottak-e erről a könyvről, hogy Remény? Ugye ez egy nagyon fontos
teológiai fogalom egész pápasága alatt. Hát akkor olvassák el, bátorítom önöket, ez egy életrajzi kötet igazából, és ő is reflektál erre az élményére. És én is utólag tudtam meg tőle, hogy a brit titkosszolgálatok egyébként jelentették ott a vatikáni biztonsági szolgálatnak, hogy ugye Bagdadba is elment, hogy ott terrortámadás készül ellene, és sikerült feltartóztatni a robbanószerekkel megrakott teherautót, vagy a fegyveres terrortámadásra készülő egyéneket. 1. 2. Moszulba, ahova szintén ellátogatott, és ez a kép Moszulban készült. Moszulba is egy fegyverekkel, robbanószerekkel megrakott teherautót tartott volna, ahol az egyébként 4 felrobbantott templomot még inkább romossá tette volna több száz áldozat mellett. Szóval a Moszulban járunk. Ugye Moszul ismertebb nevén, Biblia nevén Ninive. Tehát bibliai földeken járunk. 2016-ban gyakorlatilag itt kiáltották ki az úgynevezett kalifátust. Az iszlám állam terrorista szervezet kikiáltotta a kalifátust. És megüzente, hogy el fognak jutni Rómába, a Szent Péter térre, ahol lefejezik Ferenc pápát. Szóval azért az Istennek van egy furfangos humora, hogy nem ez történt, hál' Istennek, hanem Ferenc pápa ment el Moszulba, a halál völgyébe, ahol tényleg halál honolt, meg reménytelenség, és meghirdette a reményt. És nem félt a fenyegetésektől, nem félt a rakétáktól, nem félt attól, hogy milyen terrortámadásoknak van kitéve. És eljött, hogy 4 különböző keresztény felekezetű felrobbantott, mert a dzsihadisták felrobbantották templom romjai között, együtt imádkozzon muszlimokkal a háború és a terror áldozataiért. Ez az esemény történt itt Moszulban. Ugye 3 napos látogatáson volt, mi ezen részt vettünk itt Moszulban a programján is, Erbilben is, ami a iraki kurdisztáni régió, az egy autonóm régiója Iraknak, az erbili stadionban egy misét mutatott be, több 10 000 ember előtt, arra is már szeretnék röviden kitérni, de ez volt az első ilyen program, közös program. És ami büszkeség, hogy a hivatalos delegációk közül legelsőként a magyar küldöttséget fogadta Ferenc pápa, mindenkit megelőzve. Elkezdte mondani a delegáció, hogy kik is vagyunk, stb. És a mellette lévő katolikus püspök félbeszakította a diskurzust, a dialógust, és azt mondta, hogy a magyarok segítenek felépíteni a lerombolt templomokat, hogy mennyit segítenek itt. És átadtunk Ferenc pápának egy levelet, amiben nem először, de mi is megerősítettük azt a vendégszeretetet, amellyel vártuk őt, és megerősítve az invitálást Magyarországra. Ugye ez az első alkalom, ugye ez a Nemzetközi Eukarisztikus Kongresszus zárómiséjének a celebrálása. Ugye ott már korábban köztársasági elnök úr is meghívta, egyház részéről is volt invitálás, de egészen addig nem volt semmi bejelentés. Mi átadtunk egy levelet, nagyon jó sorokkal teletűzett levelet, és folytatódott a program. Most kicsit előreugrjuk. Ugye mi utána még ott maradtunk néhány napot, mert felkerestük azokat a közösségeket, amelyeket a Hungary Helps programon keresztül támogattunk, felújítottunk azokat, és mindjárt bemutatom. Eltelt 2 nap, ez volt szombaton, talán másnap vasárnap, mise az erbili stadionba, Ferenc pápa ment haza, repülőgép, szokásos sajtótájékoztató repülőgépen, és teljesen váratlanul, rájellemző módon, teljesen meglepetésszerűen egyszer csak bejelentette, hogy a Eukarisztikus Kongresszus zárómiséjét Budapesten, ez tudva levő volt, hogy Budapesten lesz, de hogy kitartja, hát ő bejelentette, hogy személyesen ő fogja megtartani. Na most én nem állítom azt, hogy mi hívtuk meg, és hogy a mi soraink hatására érkezett el Ferenc pápa, azt viszont állítom, hogy ezen iraki történelmi látogatása során számtalan impulzus érte Ferencet,
amely arról erősítette meg őt, hogy kik a magyarok, hogy milyenek a magyarok, hogy milyen szolidárisak a magyarok, mert nem csak itt, de például Karakosban, amely a legnagyobb keresztény közösséggel bíró település ott Irakban, is számtalan templomot, iskolát, stb. Építettünk fel. És ott is nem mi mondtuk ezt, itt mellünket verve, hanem a helyi egyházak vezetői büszkén számoltak meg, be erről megköszönve a támogatást is. Ezeket meghallotta ő. Biztos vagyok benne, hogy beült kocsiba, megnézte a levelet és elolvasta, lehet, hogy tetszett is neki. De egy szó mint száz, találkozott a magyarok nagy lelkűségével itt is, és majd szeretnék bemutatni egy videót, amely szerintem nem jutott el sokakhoz, méltatlanul, még korábban, 2018-ból, majd mindent a maga idejében. Ugye a Moszul lényegében a fellegvára volt a ISIS-nek. Szóval 1.500.000 ember lakta. Ez a nagy kereskedelmi város volt a történelemben, tudjuk. 1 millió elmenekült. Szellemváros lett. Szellemváros lett. Meg is mutatom ezt a videót, ezzel a kocsival mentünk, több checkpointon keresztül kellett áthaladnunk. Csoda volt, hogy megérkeztünk. Jó, megérkeztünk, mert a helyi szír ortodox érsek a házigazda volt, gyakorlatilag ő volt a templom. Az ő felügyelet alatt volt. És, de mondjuk a sajtós munkatársak azért kacifántos útvonalon jutottak el. Az is csoda volt, hogy eljutottak, mert mondom, illegális, vagy checkpointokon kellett átmenni, a fegyveres katonák vigyáztak. Nyilván, mert minden le volt zárva. És mindjárt nagyon figyeltek, nagy volt a készültség. Na így néz ki. Ez az óváros része, ami inkább egy szellemvárosra emlékeztet, ott látható volt egy maszkos katona. Sajnos nem tudtam ennél jobb felvételeket készíteni, mert szóval azért nem nagyon lehetett ott kamerázni, mert nehogy fegyvernek nézzék például. Az is benne volt a pakliban, meg nem is szerették ott, hogyha ott nagyon kameráznak, ott katonákat, biztonsági szolgálatokat. De ezt kicsempésztem önöknek, ezt a videót, és ez a kép is azt gondolom, hogy magáért beszél. Ez a 4 felrobbantott templom egyikében a leégett padsoroknak a maradványából készült kereszt. Szóval ez megint azt visszhangozza, hogy az Isten a gyengeségein keresztül teljesíti az ígéreteit. Szóval ahol a halál, és tényleg a reménytelenség és a pusztulás honolt és tombolt, ott mégis diadalmasan, alázatosan és szerényen, de mégis jó értelemben vett diadalmasan kivirágzik a kereszt. Megégve, széttörve, de hát ez a stílusa végső soron az Istennek. Tehát ha akár tetszik, akár nem, szóval az Isten választotta ezt az utat. A gyöngétség, a kicsiség, az egyszerűség, a szenvedés útját. Nagy bőjt lényegében arról szól, hogy ezt felfedezzük, és valahogy megbarátkozzunk ezzel. Átadtunk neki ezt a levelet, ugye ez a kék mappában található, plusz egy emlékérmet is. Itt még azért jó formában volt Ferenc pápa. Azért azt én figyeltem nagyon, még utána a videónkon is néztem, hogy amikor megérkezett és kiszállt a kocsiból, szóval az a megdöbbenés, ahogy így körbenéz 4 felrobbantott templom romjai között. Szóval azért nagyon megilletődött. És a másik, ami figyelemre méltó volt, a helyi keresztény közösség, de nem csak a keresztény közösség, mindenki, aki ott volt, az a lelkesedés. Szóval azért ritkán látni olyan lelkesedést annyi szenvedés után, ott is, ahogy énekeltek, mint hogyha valamilyen olasz, meg vagy spanyol közösségben lettem volna, olyan fülbemászó, lendületes, élvezetes dalokat énekeltek, és Erbilben is ezt tapasztaltam, a stadionban, ahogy a pápamobillal ugye megérkezett, körbement, és rohant el mindenki, elhagyta a helyét, a székét, és oda rohant.
tényleg azt fogalmazódott meg, hogy ezek az emberek megérdemlik. Ott ültünk az első sorban, mint delegáltak, de senki, nem az volt a lényeg, most kit érdekelt, mi megjöttünk, azt se tudták, hol van Magyarország, lehet sokan. De nem mi voltunk a lényeg ott, hanem azok az emberek, akik nap mint nap, éveken, évtizedeken keresztül szenvedtek. És most megjött Ferenc pápa, és figyelmet fordít a periférián élőkre. Olyannyira, hogy őket helyezi a centrumba, a középpontba. Eddig senki nem beszélt róla. Voltak pápák korábban is, akik el akartak jönni. Nem jöttek el. Pedig azért, hogy mondjam, ez a történelmi kontextus és politikai kontextus sem volt sokkal fényesebb, sőt, biztos nem volt fényesebb, mint mondjuk évtizedekkel korábban. Ugyanez igaz Csíksomlyóra is. Szóval azért a Ferenc pápa, hogy mennyire megbecsülte a magyarokat, azért hadd mondjam el, hogy 3-szor jött el a magyarokhoz. Ugye Csíksomlyó, a NEK, a Eukarisztikus Kongresszus, és még külön utána fontos tartott, hogy több napot is eltöltsön, találkozzon a magyarokkal. És egyébként Csíksomlyóra ugyanez igaz, hogy ott is próbálták lebeszélni, hogy ne menjen. Ő maga személyesen ragaszkodott ahhoz, hiába próbálták meg a fogadó részről arra hajlítani, hogy magyar közösséget ne látogasson, Csíksomlyóra ne menjen el. Ő személyesen ragaszkodott. Miért? Mert az egész ő gondolkodására, pápai szolgálatára, teológiára, nevezzük bárminek, teóriában fontos volt a periféria. Vagyis a egzisztenciálisan kiszolgáltatott közösségek, kirekesztett, elfeledett, szenvedő emberek. És valójában a periféria többség. Tehát, hogy arra nem beszéltem itt, most ugye a keresztény Európa is szóba került, de hogy milyen geopolitikai és egyéb hangsúlyeltolódás és áthelyeződés, átrendeződésnek lehetünk tanulni. Tehát, hogy ma már egy francia újságíró találóan úgy fogalmazott, hogy Róma már nem Rómában van. A központ már rég nem mi vagyunk. Csak mi gondoljuk azt. Ferenc pápáig kicsit azért felrázta az állóvizet, meg megkongatta így a fejeket, hogy azért vegyük már észre, hogy nem mi vagyunk a középpontban, nem mi vagyunk a leghallgatottabbak, nem mi vagyunk a legkövetettebbek. 19 karácsonyán a római kúriában erről beszélt, hogy testvéreim, már nem keresztény társadalomban élünk. Ennek a felismerése, józanságot, józan felismerése kulcsfontosságú ahhoz, hogy meg tudjuk érteni a körülöttünk lévő dolgokat. Hanem áthelyeződött mondjuk Dél-Amerikába, vagy mondjuk láthatjuk az afrikai és az ázsiai egyház gyarapodását. Ha más nem, létszámban biztosan. De ez a politikára is igaz, tehát ugyanúgy, ahogy már Róma nem Rómában van, vallási egyházi szinten, a politikában is ugyanaz, hogy Európa még mindig nagyjátékosnak gondolja magát, de valójában nincs is zsakmezőn. Már rég meghaladta. Ma már Egyesült Államok, Kína, India, nyilván Oroszország a nagy tényezők. És Európa még mindig nem ismeri föl azt a helyzetét, hogy nincs beleszólást. Tehát, hogy nem osztottak kártyát, hogy tészerűen éljek. Nem osztottak kártyát nekünk. Ennek a felismerése nem behódolás, hanem talán az első lépése annak, hogy újra navigáljunk. És hogy a valóságból induljunk ki. Tehát a kereszténység az mindenkit a valóságból való kiindulást kell, hogy jelentsen, és hogyha ezt jelenti, akkor viszont megint csak kulcsfontosság, hogy a perifériát középpontba helyezzük. A szegényeket. Szóval ez nem egy pápai divat volt Ferenctől, ennyit azért még hadd mondjak el ide. Nem egy ilyen tiszavirág életű pápai divat, ami elmúlt. Ez az evangélium szíve közepe. A szegények. Az egzisztenciális periférián élők. És ezért fontos az, hogy ez például megnyilvánuljon abban is, hogy milyen akár külsőségekben is megnyilvánulóan, milyen formában jelenik meg az egyház. Tehát a vagyonkoncentráció és a társadalmi egyenlőtlenségek azok kicsúsosodtak. Tehát 80 néhány darab
darab milliárdosnak nagyobb vagyona van, mint a világ másik felének, 50%-ának. Tehát néhány család, kevesek birtokolnak sokat, és sokak pedig keveset vagy semmit. És ez az a kontextus, ahol evangéliumot kell hirdetni. Úgy nem lehet evangéliumot hirdetni, hogy ezt nem vesszük figyelembe, és nem érezzük. Szegények közszegényen. Itt látható a levél is, munkatársakkal aláírtuk szépen, és az emlékérme is. Na most igen, az az a videó, amit kitérően már megfogalmaztam. 2018-ban római Szentpéter téren járunk. Ennek a Hungry Helps programnak a keretében van egy ösztöndíj program is, olyan fiataloknak, akik egyetemi tanulmányokat folytatnak, ilyen üldözött régiókban keresztények, és nekik biztosítunk ösztöndíj programot. Magyarországon tanulhatnak, felvértezzük őket tudással, azért, hogy utána ezzel a tudással hazamenjenek és felépítsék, újjáépítsék az országukat. Ez egy jó modell. Ez a józanságnak a modellje. És ezeket az embereket, néhányat közülük 2018-ban a pápa fogadta személyesen, hát itt ugye pápai audiencia keretében, akkor ezt tekintsük is meg. Szóval azért az nem egy megszokott dolog így a diplomáciában, meg pláne, és azért egy diplomáciai vezető is, ha úgy tetszik, hogy egy ország zászlajára mögé ő maga ragaszkodik, nem az, hogy oda nyomják neki, és akkor kellemetlen helyzetben van, ő oda, tehát hogy fordul a magyarokhoz is. Azért ezt itt szeretném mondani, hogy azért nagyon sok méltatlan támadást kapott itt a hazai közvéleményben is annak idején. Hál' Istennek ez feloldódott és átfordult, talán nem értettük meg azt a virtust, azt a gondolkodásmódot, azt a mentalitást, ami... Tessék? Hozzáteszem őseményeket az elején. Még ez is lehet. No de ez például az egyik olyan szimbolikus momentum, a többi mellett, amit említettem, hogy azért különleges helyet kaptak a magyarok a szívében, már csak azért is, mert az ő személyes életében is ugye voltak személyes magyar kapcsolatai, akár a Jálics Ferenc, de még a magyar nővérek is. Tehát amikor rendszeresen elmondta a poénját, a viccét, hogy milyen nyelven beszélnek majd a Mennyországban, ugye magyarul, mert hogy örökké valóság megtanulni, meg hogy tudta Isten hozott talán ezt a formulát, ezt ismerte. Szóval az a gesztusok nyelvén azért ő értett, meg a képekben. És ez például egy tipikus ilyen latin-amerikai stílus megközelítés. Ami számunkra szokatlan, azt gondolom, hogy az viszont tény, hogy fölrázta az állóvizet. És az azért jó, mert az állóvíz ha állóvíz, akkor az megposhat. És a megposhat, az büdös. Tovább menve még egy videót hadd mutassak egy templomon belül. Ez még ugye még mindig hosszul. Igen. Ez egy másik templom, itt majd azért mutatom, mert van egy fel nem robbant bomba. Meg jó, hogy ezt időben észrevettem a lépésnél. Itt látható. Szóval itt azért nem babra ment, hát nem is a játék, mert nem hogy játék. Itt azért érezhető, hogy miért csappan meg 1,5 millióról 200 000-re a keresztény közösség. Persze nem azért, mert mindenkit megöltek, jelentős rész meghalt, de jelentős rész ugye elmenekült. És részben érthető is, mert nincs életlehetőség. Mert hogyha üldöznek, akkor azért az életösztön azért az diktálja. És ezért fantasztikus az a novum, amit az a Hungry Helps program hozott, hogy a visszatérést segítjük. Tehát a kibocsátást, a migrációt kibocsátó tényezőket kell felszámolni, és megteremteni
azt a lehetőséget, hogy mindenki a szülőföldön maradhasson. Mert ma nemzetközi jog az elvándorlás, a migráció. De miért ne lehetne nemzetközi jog a szülőföldön maradás? Hogy jogom van ott maradni, kötődöm ahhoz, az én hazám, nevezzük így. Mert minden oda köt, a gyökerek, amikről beszéltünk. Ez pedig az erbili mise. Ki volt állítva egy Szűz Mária szobor, ahogy látható, a két csuklója így lóg. Hát ezt is a dzsihadisták ugye ledöntötték és letörték, aztán így illesztették vissza. Ez is egy nyoma a terrornak és a rombolásnak. Hát itt még látszódik, hogy itt Covid, ugye mi ez, maszkokban voltak, bár ott azért, hát ilyen az arab lazaság jegyében ott azért nem voltak bezárva este 11-kor sem az éttermek. Már nagyon előre haladtunk az időből, úgyhogy nem mondom el a háttérsztorikat, de az is majd lesz külön a következő alkalommal. És akkor mondtam, hogy felkerestük azokat a helységeket is, ahol támogatást nyújtottunk. Hadd mondjam el Teleszkufnak a történetét, és lehet, hogy kicsit summázni fogom az előttünk álló részeket, hogy tényleg az időbe beleférjünk, de ezt mindenképpen fontos elmondani. Nem tudom, tudták-e, hogy van egy falunk Irakban. Szimbolikusan mondom, ugyanis a helyzet az, hogy 2014-ben Teleszkuf község településben 1300 keresztény család menekülni kényszerült az ISIS megszállása miatt. 2016-ban sikerült felszabadítani Teleszkufot, és magyar segítségnek köszönhetően ebből az 1300 elüldözött családból 1000 visszatérhetett. Mert felújítottuk a házakat, mert felújítottuk, vagy újjáépítettük az iskolát, az óvodát, mert a templomot, amit lőgyakorlati helyszínként használtak, a dzsihadisták, azt újjáépítettük, mert visszatérhettek a családok szülőföldjükre, ahol a temető volt, és a dzsihadistáknak, meg ennek a terrornak a brutalitását azért érzékelteti az, hogy mi volt az első a rombolás jegyében náluk? A temetőknek a lerombolása. Tehát minden emlék, minden gyökér, ami oda köt, azt tüntessük el. És ezért van igaza például Huntingtonnak is, aki párhuzamot von például a marxizmus, meg a proletár diktatúra és a iszlám fundamentalizmus között. Mert végsősorban ugye a marxizmus, kommunizmus is, ha már kommunizmus áldozatok emléknapja, ugye mit tűzött az zászlajára, hogy a múltat végképp el kell törölni. Hát mi ez, ha ennek a gondolatnak a egyik legbrutálisabb és legtökéletesebb formája? Hogy a temetőket lerombolni. Egyébként a Házsongárdi temető, nem azt mondom, hogy egy az egybe ugyanaz, de ugyanilyen rombolás történik, nem is ugyanilyen, de megmutatkozik ott is az emlékeknek az eltörlése. Nem tudom, jártak-e a Házsongárdi temetőben mostanában? Hogy ott a magyar nevek hogy eltűnnek, és hogy a korábbi sírokra direkt ráhelyezik az új sírokat. Ez is egy másik téma. No de hálából, hogy visszatérhettek a családok, hogy lett életlehetőségük, a helyi közösség egymás között úgy hívja azóta ezt a falut, hogy Teleszkuf Bint al-Magyar, vagyis Magyarország leánya. Tehát, hogy Trianonba elvették a falvainkat, most visszatért egy falu képletesen. Tehát Teleszkuf Bint al-Magyar, Magyarország leánya. Ugye kivirágzott az élet. Ennek az egyik jele az, hogy az első évre rögtön a plébánián beteltek már a keresztelések és a házasságkötéseknek az időpontja az előjegyzési naplóba. Itt nem is tudom, 10-valahány csecsemő látható, akit megkereszteltek. Mi ez, hanem a föltámadásnak, az élet újjászületésének a jele, konkrét jele? Ehhez járultak hozzá egyébként a magyar támogatások. Vagy az első áldozások képe, jobb felső sarokba lerombolt és felújított templom, itt is személyesen voltunk. Ez az, amit lőgyakorlati helyszínek használtak. Tehát gépfegyverekkel itt szétlőtték a templomot, a szentélyt. Beszélhetünk az óvodáról, vagy az iskoláról is. Még egy büszkeség,
az iraki kurdisztáni régióban a Erbili Szűz Mária iskola, ahol mi látható, hát a kicsinyített mása a csíksomlyói kegyszobornak, amelynek a hátoldalán megfigyelhetik azoknak a gyerekeknek az aláírását, akik csíksomlyó gyerekek, és a Böjte Csabán keresztül közös ajándékként eljuttatták ebbe az iskolába, ami ki van állítva, ez a szobor Erbilben. Egy olyan iskola, ahol egyébként muszlim és keresztény gyerekek együtt tanulnak. Tehát az együttélésnek egy gyönyörű formáját mutatja. Az iraki Kurdisztán az egy fejlettebb régió ilyen téren is. Itt van Fecó, Előd, Emese, Somló, Kalányos, Imelda. Szóval, hogy megható már önmagában, és itt még hadd mondjak el egy dolgot, ami megint csak nemzeti büszkeségre ad okot, hogy itt a Kodály módszerre tanítják az éneket. Szentgyörgy templom újjáépítése. Miért hozom ezt ide? Már felmerül a kérdés, hogy miért építünk templomokat, ugye, tőlünk több ezer kilométerre. És erre egy helyi ember, egy helyi, egyszerű, bizonyára talán még írástudatlan is, vagy képzetlen ember fogalmazta meg azt a bölcsességet, amit egyébként egyik előjáró sem tudott volna valószínűleg olyan szépen is bölcsen kifejezni, hogy mi megtartjuk a templomainkat, mert a templomaink megtartanak bennünket. Na ezért támadják, vagy támogatják, és támogatjuk a keresztény templomok felújítását. Ez a megtartó erő, a gyökérzet, ami megtart, ami megfog. Ami segít abban, hogy szülőföldre visszatérjünk és ott maradjunk. Egyébként például Gaudi, ugye a Sagrada Familia, most áttették a utolsó elemét is, 172 méter magas. Gaudi mondta meg, hogy a templom az emberi alkotások között még mindenhol egyedül az, ami képes kifejezni leginkább és legtökéletesebben az embernek az érzését. Tehát érdemes ilyen szemmel is belépni egy templomba, mert ott tükröződik a helyi embereknek, közösségnek, a népnek az érzése, visszaköszön. A reményei, érzései, fájdalmai, történelme. Igen, említést kell tennem egy olyan közösségről is, ami nem keresztény közösség, de szintén borzasztó üldöztetésnek volt kitéve, és van kitéve, ez a jazidi. Sokat nem hiszem, hogy hallottunk róla, ami nem csoda, mert gyakorlatilag egy ilyen misztériumvallás, tehát ebből adódóan zárt közösség, de több ezer éves hagyományokkal bír. Zárt közösség, tehát magán a teológiát sem nagyon ismerhetjük, de létezik. És lehet, hogy azt kell mondanom, hogy létezett. Mert az ISIS itt is néhány nap leforgása alatt lemészárolt több ezer, talán 5000 embert. Voltunk egy menekülttáborban is, Kankei menekülttábor, 10-valány ezer ember menekült, köztük gyerekek élnek éveken, hosszú éveken keresztül. Ott annak a működtetői elmondták, hogy azért az öngyilkosság ott napi szinten jellemző, mert nem tudják nyilván földolgozni a tapasztalt rémeket. Ez a kíséretünk, ketten középen. Hát ugye itt már ez az iraki, ez pont a Kankéban volt a menekülttábornál, ami az iraki kurdisztáni régió, autonóm régión kívül volt. Ide már nem mertek velünk jönni a biztonsági szolgálatosok, ezért helyi erőket adtak, mint ahogy a melléketkép is mutatja. Hát ez is egy megrázó videó. Nem mondom el, miről szól, mert látni fogják a feliratban. Annyit talán elmondok, hogy egy olyan kislánnyal találkoztunk, aki szexrabszolga volt, és kiszabadult, és bátran tanúságot tett, illetve elmondta ezzel kapcsolatos élményeit.
Tehát, hogy a szülei, ugye ez 5 évvel ezelőtt volt, még mindig fogságban voltak, és hány ilyen ember van még mind a mai napig? Másik régió, igyekszem, nem élek vissza a türelmükkel, Szíria. Ugye itt el fog tűnni az a hang, az a szó, amin Jézus beszélt, az a nyelv. Ugye az arámi nyelvről beszélek. Ugye a Szentírásban is van néhány olyan fordulat, Új Szövetségre gondolok, ahol nem görögül írták, mert az egészet, hogy görögül írták az Új Szövetséget, de tudatosan megőrizték az arámi fordulatokat, abba például. Hogy mennyire megérintette és belerögzült az ő emlékezetükbe, annak a közösségnek, aki aztán papírra vetette, ezek a szavak szinte mint hogyha azt akarták volna, hogy visszhangozzák a későbbi koroknak és Jézusnak az eredeti hangját és a szavát. Nem görögre fordították le, megőrizték az eredeti nyelvet, amin elhangzott. Na, de ez viszont úgy néz ki, hogy az utolsó keresztények vannak itt, akik ezt a nyelvet beszélik. Ugye 2009 óta háború. Felnő egy generáció, legalább egy generáció, aki nem ismeri a béke fogalmát. Tehát, hogy gyakorlatilag traumatizáltan születik meg. Aki nem focilabdákat rajzol, hanem bombákat az égről. Akiknél nincs kórházi ellátás, nem a WC papír hiányzik, hanem a kórházi ellátás miatt többen halnak meg, mint magában a háborúban. Kórházi ellátás hiánya miatt. 26,5 milliós népességnek a fele nagyjából menekült. Akár belső menekült, akár a környező országok, Jordánia, Libanon, akik nagy lelkűek, de ott is több millió menekült van. 2%-a keresztény, hát ez is egy pozitív becslés, hogy 500 000 van ma. Ugye Mário Cenari, aki a Vatikánnak a szíriai nunciusa, nagykövete volt, pont a napokban került áthelyezésre, és egy fantasztikus ember, tehát ő végig ott volt a helyiekkel. Magyarországon is tartott előadást, és azt mondta, hogy eddig Szíriában voltam a nagykövet, most a világban leszek a szíreknek a nagykövete, a szírkeresztényeknek a nagykövete. Ő mondta azt, hogy 80%-a a keresztényeknek igazából elmenekült a szülőföldjükről, Szíriából. Ugye ő hívott létre egy úgynevezett nyitott kórházak projektet, amit egyébként a Hunger Helps program is támogatott, ami még egyszer mondom azért fontos, mert ott a kórházi ellátás hiánya miatt eljutottak oda, hogy többen halnak meg, mint a háborúban. Ott is 500-600 ezer áldozat, köztük több tízezer gyerek. És ugye tavaly év végén, tavaly előtt év végén került ott egy politikai váltásra sor, vagy hát ott azért még tapogatózhatunk, hogy valójában mi is történik, és mi lesz a végkifejletje. Mert hogy egy olyan ember az ideiglenes elnöke, aki korábban a dzsihadista terrorszervezet egyik feje volt, tehát azért sok jót nem várhattak így a helyi közösségek. Most legalábbis így a kommunikációt és a nemzetközi politikai kapcsolatépítés lehet, hogy engedhet következtetni pozitívumokra, de a helyiek továbbra is ott a kurd ellentétek miatt is azért komoly veszélynek vannak kitéve. Tehát nem egy életbiztosítás Szíria továbbra sem. Mondjuk az jó, hogy a szírekkel most már van diplomáciai kapcsolatfelvételünk már néhány éve. Korábban nem volt, ezért kormányzati delegáció útján oda nem is tudtunk eljutni. Itt is Homszban több száz lakóépületet építettünk fel. És hát engedjék meg, hogy átevezzek egy másik régióba,
a szubszaharai Afrikára. Ugyanis a helyzet az, hogy ma a keresztényüldözés origója, fókusza az leginkább ide helyeződött át. Azért is, mert az ISIS a nemzetközi koalíció ellentámadása miatt is visszaszorult. Nem szűnt meg, tehát ma is vannak alvósejtek. Amikor mi mentünk oda, ott is voltak alvósejtek, mint ahogy említettem is azt a titkosszolgálati jelentést. De Nigériában többek között működik az ISIS-nek hűségesküt fogadott Boko Haram terrorszervezet, ami magyarul annyit tesz, hogy hanyatló vagy romlott nyugat. Ez önmagában is kifejező. Minden, ami nyugatról jön, az megvetendő, azt ki kell tépni, azt tiltani kell. Hogy ezt érzékeltessem, igaz, ez nem ott volt, de például Moszulban, de hát lényegében valószínűleg itt is ez mutatkozik meg. Azt nem említettem, hogy mobiltelefon használata miatt nyílt utcákon, kalodákba zárták embereket és gyújtották fel ketrecekben, mobiltelefon használata miatt. Tehát itt az, hogy nikábba kell, vagy burkába teljesen, az még a legkisebb része. Itt az, hogy nem részesülhetnek oktatásban a nők, az a minimum. Tehát amikor itt a migráció összefüggéseiről beszélünk, akkor ez is része. Tehát aki a migrációt támogatja, az egyúttal támogatja annak a kockázatát is, hogy ez a civilizációs gondolkodás is importálódik egy olyan közösségbe, ahol teljesen más civilizáció van. Tehát lényegben nem emberek a nők, másodrangú polgárokként tekintenek. Tehát, hogyha beszéljünk világosan, ebben a fölfogásban ez így van. Északon vannak leginkább a muszlimok, délen Nigériában a keresztény, 46% a keresztény közösség. Nem kevés, de ez a felosztás észak és dél. Ebből adódóan leginkább északon vannak összetűzések. Nagyjából 60 000 keresztényt gyilkoltak meg a 21. században, 2000-es évek óta. 60 000 keresztényt, és idén, vagy hát tavaly, ugye a legújabb Open Doors nemzetközi civil szervezet évről évre kiadott jelentéséből is olvashatjuk, ez a tavaly évre vonatkozik, hogy több mint 3000 áldozata van Nigériában a keresztény üldözésnek. 18 000 keresztény templom és 2200 keresztény iskola felgyújtása. Tehát, hogy az arányokat, hogy jobban érzékeltessem, a hitük miatt meggyilkolt keresztények globális szinten, ennek a számnak a 72%-a Nigériában veszíti életét. Ez azért mutatja, hogy ott van a legnagyobb fokú ilyen üldöztetés. Szinte nap, mint nap. Ennek egyik eklatáns példája a 2014-es Csiboki tragédia, amikor egy baptista iskolába, ami fallal volt körülvéve, törtek be a Boko Haram terroristái, berobbantották a falat, ahogy láthatják, és elraboltak több mint 200 gyereket, az ő papucsaik, szandályaik láthatóak a képen, és fogságban tartották őket. Hát az előző videóban láthatták, hogy nem wellness hétvégére hívták el őket. És nem tudom, szerintem még mind a mai napig nem szabadult ki. Tudom, hogy egy részük kiszabadult az idők folyamán, de abban nem vagyok biztos, hogy mindegyik elrabolt gyermek kiszabadult. És ha kiszabadult, hogy dolgozza fel azt a traumát, amit elszenvedett. Itt is oktatási, egészségügyi infrastruktúra, ami lerombolásra került a Boko Haram áldásos tevékenysége miatt, újjáépítése kerülhetett a Hungry Helps támogatásából. Ugye itt ennek a programnak egyébként fontos pillére az is, hogy a támogatások elosztásakor a helyi egyházi közösségeket vonják be, pontosan azért, mert ők, helyi egyházi vezetők, tudják, hogy mire van szükség helyben. Nem Budapestről akarják megmondani, hogy mire van szükségük, hanem helyben mit kell felépíteni. A nemzetközi eljárás nem ezt a gyakorlatot folytatja, ugye a vallási semlegességre miatt. UNICEF meg a többiek.
ott ugye adminisztrációs díjra is elmegy 40%. Tehát ott abból áll a támogatás, hogy lefestik a falat fehérre. De nincsen fal igazából. Tehát, hogy most kis túlzás, meg lesarkítás, de ez is egy novuma ennek a programnak, egy hozzáadott értéke, hogy ezáltal célzottan el is jut az a támogatás oda, ahova kell. Nem pedig félúton eltűnik valahol. Kongói Demokratikus Köztársaság. Ott is egyre nagyobb méreteket ölt a keresztényüldözés, de én egy másik aspektust hoznék önöknek. Egy nemzeti hőst szeretnék bemutatni, dr. Hardy Richard, 8 boldogság közösség misszionáriusa, aki egyébként szemorvos, évtizedek óta ott folytat misszionárius tevékenységet, és ennek az a jelentősége, hogy abban a régióban sehol nincsen olyan egészségügyi ellátás, amit ő végez el. Ugye szürkehályog műtéteket végez, és több 100 vagy 1000 kilométerről is bandukolnak oda, sok esetben gyalog az emberek azért, hogy visszanyerjék a látásukat, vagy ne veszítsék el teljesen. Kezdetben egy kis sufniban végezte a műtétjeit, napi 13 műtétet is, és kiszámolhatjuk az évek során, hogy több tízezer ember látását adta vissza, hozzájárulva ahhoz, hogy ezek az emberek ne induljanak útnak, mondjuk Európa felé, vagy más felé, a migrációs hullámot növelve. Tehát ez az a szituáció, amit mondtam önöknek, hogy a kibocsátó tényezőket, ha lehet, orvosolni, csillapítani, felszámolni. Volt egy olyan történet, hogy több 100 kilométerről gyalog indult el, mert tudta, hogy a Hardy Richard ingyen elvégzi. Hát miből is tudnának fizetni szegények? A periférián élők. Itt látják, hogy mivel fizetnek. És hát mondta, amikor megérkezett, nagy nehezen, félvakon, hogy hát mondta ott a helyi ember, hogy nincs itt a Hardy Richard, mert most éppen nem tudom, hol folytat missziót, több 100 kilométerre, hát hogy ő megvárja. Hát jó, de hát csak néhány hét múlva fog oda visszaérni. Hát nem, hogy ő megvárja, még mit csinál? Visszamegy majd még több 100 kilométer gyalog megint? Ez a helyzet. És ez csak egy példa volt. Tehát ez nem riogatás, hanem ez a húsvér valóság. Ugye az előrejelzések szerint is irdatlan létszámú migrációs hullám várható 2050-ig Európa irányába. Na most itt van ez a bögre például. Logikusan, hogyha megtöltöm vízzel, és már tele van, és tovább öntöm, akkor az kicsordul és tovább megy. Tehát így tudom bemutatni azt, hogy az a tömeg az meg fog indulni, mert itt a létbiztonságról, alapvető létszükségletekről van szó. Ezért ez egy nagyon aktuális kihívás továbbra is, a következő időszakban is. Nigéria kapcsán egy dolgot elfelejtettem mondani, de hozzátartozik, hogy ott találhatunk egy úgynevezett fulani népcsoportot, aki hát egy nomád életmódot folytat, állatok tenyésztése, legeltetése is, és ebből adódik ennek a keresztényeket ért támadássorozatnak az is része, hogy nem feltétlenül minden esetben keresztény vagy vallási indítatású támadásokról van szó, hanem egy részben geopolitikai összefüggések is vannak, tehát itt az erőforrások megszerzése, és mondjuk az éghajlatváltozásból adódó problémák miatti vándorlás és a területszerzés. Mert a keresztények meg ugye nem nomád életmódot folytatnak, a helyben vannak. Ugyanakkor meg számtalan eset van, amikor célzottan keresztények legyilkolására irányul a támadás, Allahu Akbar kiáltással nem is olyan régen, menekült táborban élő keresztény közössége rontottak rá éjszaka úgy, hogy felgyújtották, és utána a menekülőket meg lelőtték képkarabéllyal. Allahu Akbar kiáltva. Egy olyan menekültáborban eleve menekültek voltak, azért menekültek el, mert egy másik helyről kellett menekülniük ugyanilyen támadások miatt. Hát most ugye ott is egyébként a Trump az erőteljesebben beavatkozott, vagy belépett most ebbe a helyzetbe. Kérdés, hogy a
nigériai kormányzat az szavak szintjén vagy valójában is hát valahogy ezt a helyzetet rendezi. Van-e szándék részükről, vagy nincsen? Vagy hallgatólagosan valójában támogatják a népírtást? Tehát, hogy ezek mind eleget tesznek azoknak a nemzetközi föltételeknek, ami előírja a definíció szerint, hogy mi a népírtás. Beszélhetnénk Szentföldkérdés, izgalmas lenne az is, Izrael-Palesztin helyzete is. Kínáról is például, talán egy említés csak, hogy Kínával Ferenc pápa révén megint csak történelmi megállapodás született 2018-ban. A Szentszék és a Kínai Népköztársaság között, amely hát lényegét tekintve inkább pastorális jellegű, mint sem diplomáciai, de mégis arra irányul, hogy valahogy az egységet a római keresztény közösséggel megteremtsék, illetve gesztusokat is gyakorolva a kínai kormányzat irányába lehetőséget nyújtsanak a helyi keresztényeknek. Hát ott is 1949 tájéken 1 millió keresztényt számoltak, most nem katolikus, de most ebből a szempontból lényegtelen. Most becslések szerint 35-60 millió van. Ez egy óriási ugrás, főleg akkor, és főleg annak fényében, hogy milyen nehézségek és kihívások és akadályok közepette kell élni a helyi közösségeknek. És van olyan szociológus, aki azt prognosztizálja, hogyha ugyanilyen ütemben folytatódik a keresztény közösség növekedése, akkor 2030-ig, bármilyen én ezt vitatom, de 2030-ig előáll az a helyzet, hogy egy országban élő keresztény közösség, legnagyobb mértékű keresztény közösség, az Kína lesz. Mondjuk ott azért a merítési lehetőség az nem kicsi, maradjunk annyiban. Szóval, hogy nem véletlen az, hogy ebben az irányban is Ferenc pápa komoly lépéseket tett, mondván, hogy ahol zártság van, ott a lehetséges jóra kell törekedni. Ez a diplomácia lényeg igazából, hogy nem az ideális jó, hanem a lehetséges jó művészete a diplomácia. És aztán meglátjuk, mert óriási a lehetőségek földjeként titulálta Ferenc pápa, tehát óriási perspektíva van Kínában is. Mondjuk, ha nem rontottuk volna el 16. században Matteo Ricci-t meghagyták volna a működését, akkor lehet, hogy ma keresztény Kínáról beszélnénk. De hát nem így alakult. A sors gondviselés és fintora, hogy 500 év, kevesebb, mint 450 év elteltével egy újabb jezsuita nyomán bontakozhat ki valami előrelépés. És szeretném befejezni az előadást egy-két gondolattal. Itt záródiaként azt láthatják, hogy különböző kiadványok jelentek meg, bemutatva a keresztényüldözést és a magyar támogatást. Arcok és történetek című könyv néhány évvel ezelőtt. Rendszeres itt a nemzetközi konferencia, több ízben is megrendezésre került Budapesten. Nemzetközi politikai és egyházi előjárók részvételével. Van egy úgynevezett kereszttűzben elnevezésű kiállítás, ami a világ 5-6 országában, Egyesült Államokban, Németországban is, Budapesten is nyilván, és még néhány Olaszországban is kiállításon keresztül mutatja be azokat a tárgyi emlékeket is, ami a keresztényüldözésnek a lenyomatai. Például a gépkarabéllyel átlőtt kely, ami ott vannak a kiszaggatott lyukak. És a Budapesti jelentés a keresztényüldözésről az is 2 évente jelenik meg a legaktuálisabb számokkal. Ugye Nagyböjt keretében vagyunk, és akkor ezzel a gondolattal szeretném zárni útravalóul, hogy ugye hajlamosak vagyunk ám arra mindig az ilyen időszak keretében, hogy nagy fellángolással indítatva valamiféle programot alkotunk, azt gondolván, hogy majd a saját elképzeléseink, meg a saját erőbedobásunk alapján majd akkor jól megéljük adott esetben a Nagyböjtöt.
legyen az akár egy böjti cselekedet, vagy egy fogyókúrás böjt, sorolhatnánk, ismerjük a különböző formákat, de a helyzet az mégiscsak az, hogy ha valami, akkor éppen a nagyböjtű időszak az, ami lehetőséget ad arra, hogy teret hagyjunk, nem a mi elképzeléseinknek, hanem az Isten meglepetéseinek. Aki betör, aki váratlanul meglep, és aki, ahogy itt láthatták is már elhangzott, a gyengeségeinken keresztül teljesíti az ígéreteit, és a pusztaságainkat hegyekké alakítja át. Hát én ezt kívánom mindannyiuknak, hogy ez a nagyböjt ez így teljen el, és megköszönöm a megtisztelő figyelmüket, részvételüket, és természetesen, ha van kérdésük, akkor azt ne tartsák magukba, én igyekszem válaszolni. Remélem van kérdésük, mert ha nincs, akkor vagy az van, hogy olyan jó előadást tartottam, hogy mindenre válaszoltam, de olyan nincs, mert kérdések visznak előre, és remélem lesznek, vagy vannak kérdések. De köszönöm a figyelmet, Évának köszönöm a meghívást. Parancsoljon! Egyrészt, ugye itt látjuk tényleg ezek borzalmasak, viszonylag messze vannak, de hogy itt Európában, tehát az, hogy Svédországban már nem rakhatnak ki közintézmények keresztet, de most már Lengyelországban is, ami azért tényleg egy katolikus, amennyire én tudom, állam volt, és hogy már ott is nagyon lazulnak ezek a dolgok, illetve most már itt Budapesten is hangzott el olyan, hogy ahhoz, vagy ne azokhoz menjetek valamilyen terápiás szilvadrámás, de körben már, hogy azok keresztények a vezetők. Tehát, hogy azért ez a fehér kalléros keresztény ellenesség, vagy nem tudom, azért ez elég keményen jelen van Európában, hogy ezzel mit lehet tenni, tehát ez nagyon klassz itt a templomépítések, de máshol meg rombolják, meg ez a tényleg, amit mutatott, hogy Írországban kocsmát csinálnak a templomból. Ugyanakkor hallottam olyat is, hogy az iszlámból megtért pap, az iszlámból megtért keresztény embereket vezeti, ugyanúgy Írországban. Tehát, hogy ezekkel mit tudunk tenni, vagy egyáltalán mi a helyzet a fehér kalléros keresztény üldözésben. Tehát, hogy ez... Hát szekularizáció az, amekkora kihívás, az olyan lehetőséget is magában hordoz. Tehát azt nekem az a meglátásom itt, hogyha az elmúlt évszázadok egyházi történelmét is nézzük, amikor elvilágiasodással találkozott az egyház, akkor az egyúttal egy megtisztulási folyamatot is lehetővé tett számára. És szerintem azt a kérdést kell föltenni. Nem kerülhetjük meg ezt a kérdést, próbáljuk, de nem engedem. Mert nem mi, hanem így általában mondom, hogy ez az elvilágiosodás. Már a szekularizáció lehet azt úgy is értelmezni, hogy akkor az állam és az egyház olyan szétválasztása, hogy azért az együttműködés keretében azért van kapcsolat. De van egy olyan értelmezése és egy formája is, hogy elvilágiosodás. És ez az elvilágiosodás, az én kérdésem az, hogy ez valóban az egyházon kívül tapasztalt és az egyházba betörő folyamat, vagy pedig inkább fordítva áll a helyzet, hogy a szekularizáció, amikor beszélünk, az elvilágosodásról beszélünk, akkor vajon az nem az egyházon belüli folyamat, tendencia, tapasztalat, ami a társadalmat idegenítette el, vagy idegeníti el az egyháztól, a templomtól, a kereszténységtől. Másképpen mondom, amit a Benedek pápa is mondott, és utána Ferenc pápa is nem véletlenül hangsúlyozta sokszor, hogy az egyház az nem térítéssel növekszik, hanem vonzással. Vagyis szavak helyett tettek. Vagyis a koherencia, hogy amit az Assisi Szent Ferenc mondott, ugye 800 éve volt a mennybe menetele, halála, hogy hirdessétek az evangéliumot, oké, tök jó. De ha kell, akkor szavakkal is. Tehát, hogy első az, hogy az életünk példájával, ezt hívják tanúságtételnek, és akkor még meg se szólaltam. Ez a vonzás, és annak van ereje. Annak vonzó ereje van, mert utána teszik fel a kérdést, hogy ezt hogyan? Ki a te Istened? Ez nekem tetszik, ez bevon engem. Szóval a kereszténység, az egyház, azt látom, hogy megfeledkezett arról, hogy ez a hit azért mégiscsak egy szépségről szól.
öröm, evangélium, szépség. De tényleg így van? Tehát, hogy szép a mi hitünk? És erre egy jó példa, hogy a Fülöp-szigeteki bíboros, a Louis Tagle volt egy menekülttáborban még néhány éve, és ott találkozott egy gyerekek, muszlimok voltak, nem keresztény, muszlim gyerekkel. Megkérdezte a kis csákó, hogy a bíborost, hogy hát miért segítetek nekünk? Hát mi muszlimok vagyunk. Hát és elmondta, hogy hát lényegtelen, hogy muszlimok vagytok, emberek vagytok. Ez a keresztény kötelesség, mert az emberi, humánum kötelezettsége. És akkor, meg hát az Isten mindenkit szeret. Mindenkit. Kivétel nélkül. És a kisgyerek azt mondta, még egyszer mondom, a kisgyerek azt mondta, hogy gyönyörű hitetek van. Mondja a muszlim kisgyerek a kereszténynek. És az én kérdésem megint csak az, hogy mi, akik elvileg ugye keresztények vagyunk, hogy mi gyönyörködünk-e. Tehát ez a gyönyörködésnek az élményének az elfeledkezése. Hogy mi magunk gyönyörködünk-e. Vagy csak túl vagyunk rajta, csak egy szokás, egy megszokás, egy kötelezettség. Mert ha az, akkor egy idő után oda vezet, hogy ez nem lesz vonzó. Sőt, nem, hogy nem vonzó, ellentmondásos lesz. Megbotránkoztató lesz. És ebből adódik, ebből az elvilágiasodásból, a spirituális elvilágiasodásból adódik mindenféle önmeghasonlás az egyházon belül. A klerikalizmustól kezdve, vagyis a néptől való elszakadáson keresztül, a gőg, a hiúság, az öntetszelgés, a folyamatos autoreferencia. Nagy bőjt erre is lehetőséget szolgál szerintem, hogy ezt a szépséget felfedezni, hogy gyönyörködtete, és hogy én gyönyörködtetem a másikat. Végső soron ezen fog múlni minden, tehát hogy amikor tehát ugye a keresztényeket azért üldözték, mert ugye mégiscsak krisztusinak hívták magukat. Ugye ez ma is igaz, hogy krisztusi vagyok-e. Vagyis a másik ember meglátja-e az Isten arcát bennem. És én meglátom-e másikba. Nem azért, mert jó, nem azért, mert keresztény, nem azért, mert szimpatikus, mert bírom, hanem azért, mert Isten arca, képmása. És ez az Isten képiség, méltóság, ez társadalmi szinten is szerintem egy ilyen kiinduló pont lehet sok téren. Egy szó mint száz, a kérdésre válasz, szerintem a hitelesség, ebben áll minden. Ha hiteles az egyház, akkor van ereje. Ha nem hiteles, és csak erőt próbál felmutatni, akkor önmaga karikatúrája és nevetségtárgya. És a népnek azért van szimata, szóval azért megérzi mindig azt, hogy mondjam, mi az, ami hiteles, mi az, ami nem simlis, vagy ami simlisséget megérzi. Vannak azért helyek, ahol egyébként tele vannak a templomok fiatalokkal. Például a szaléziak, ugye, Don Boscóból adódóan, ugye a szegény, nehezebb sorsú gyerekek, fiatalok irányába fordul. És még sorolhatnánk a jó példákat is nyilvánvalóan. Olyan sokrétű a kérdés, erre válasz így megoldás, recept nincsen, itt közös gondolkodás lehet talán. Az oké, tehát ez a személyes, meg a saját dolgunk, de amikor rendeleteket hoznak arra, hogy nem lehet a keresztet kirakni, szóval, hogy ezek így van, hát ez meg ugye... Ez bocsánat, ez már nyílt üldözés, tehát hogy ez... Valóban, hát ezt lehetne könnyen azt tudtam mondani. Föllázadnak, tehát hogy a... Hát a választások útján lehet ezeket ugye rendezni, civilizált. Föllázad bárki is az ellen, hogy ilyen rendeletet hoztak, hogy nem lehet a sulikban, vagy nem tudom, a keresztény jelképeket kirakni? Hát lázarással én nem találkoztam így etéren. Mondjuk hozzáteszem, hogy ahol ezek megtörténtek, szerintem ott Magyarországon is, tehát mondjuk, hogy hány ember jár templomba. Tehát, hogy ha lehet tényleg 1000 éves kereszténységre hagyományról beszélni, és ez fontos is, de hogyha mélyre ások, hogy vasárnapról vasárnapra hány ember jár, abból a x millióból, nem tudom hány millió van, ugye mondjuk 10 év alatt 1 millióval csökkent, ez is felvet kérdéseket. Miért? És nem lehet mindig másra mutogatni. És akkor nem beszéltünk, azok a társadalmak, azok még inkább
úgynevezett szekularizált társadalmak. De én azt gondolom, hogy itt nem az magában a társadalomban, tehát minden ember transzcendensre nyitott lény, keresi a jót, a szépet, istenkereső nemzet vagyunk a világra értem. Mindenki keresi a jót. Kérdés az, hogy aki nyújtja ezt számára, akkor ő ezt felismeri benne, és találkozik-e vele. Tehát ezen dől el mindent. Van-e olyan egzisztenciális tapasztalata, hogy találkoztam ezzel a gyönyörűséggel? Hát és ez igazából, persze önnek igaza van, hogy rendeletek, kormányzati szint, de azért mégis a politikát is az emberek csinálják. Tehát, hogyha mélyre ásunk, legalulra, alulról indul ki minden. Tehát, hogy a társadalmak mégiscsak közösségekből, a közösségek családokból, családok emberekből épülnek fel. Ha ez igaz, már pedig igaz, akkor ott is tud megerősödni az alapoktól. Szerintem alulról építkező egyháznak van a jövője, nem pedig egy fölülről irányított, mereven, sémák, struktúrák mentén gondolkozó adminisztratív vagy bürokratikus egyháznak van a jövője. Annak a múltja volt. Elindult valami, reméljük, hogy tovább visszük az zászlót. Nem tudom, hogy nem tudtam válaszolni a kérdésre, mert ugye erre nincsenek válaszok, meg receptek. Ez csak egy megközelítés, ez egy közös gondolkodás. Már az jó lenne, hogyha feltennének ezeket a kérdéseket olyan emberek, akik akár rendeleteket hoznak, vagy olyan vezető pozícióban vannak, akár egyházi szinten, közösségek terén, amit ön is föltett. Hogy ezekről beszéljünk, hogy ezeket ütköztessük, de hát mindenek előtt ugye nem beszélni mégiscsak, hanem tenni. Hát igen, és azért létezik kegyelem is. Reményik Sándornak a Kegyelem című versét. Amikor az egyetemen oktatok, akkor azt mindig feladom, hogy ugye ott katolikus egyetem, de nyilván kb. 2%-a, aki gyakorlóhívő, de ezt szeretem, tehát ez a kihívás is, és ezt hívják missziónak valójában. Tehát nem saját magunknak kell szólni, hanem mindenkihez. És hogy aki nem tudja, mit jelent a kegyelem, az olvassa el a Reményik Sándor Kegyelem című versét. És akkor megérti a személyes életében is, meg talán etéren is, hogy azért mit jelent, és tud ám működni. Olyannyira tud ám működni, hogy ahol még Ferenc pápa lefejezéséről vizionáltak, oda ellátogatott Ferenc pápa, ahol elmenekült 1300 család, visszatért 1000, és sőt, keresztelőket, elsáldozásokat, etc. szerveznek. De ezért fontos itt például Magyarországon is, hogy ezeket a gyökereket megőrizzük. Tehát, hogy kicsit vulgár is leszek, de előbb már J. és Gyulát idéztem, ehhez képest kicsit más, de hogy gyökerek nélkül túl sok már a gyökér. Kicsit szlengesen élve. És a gyökerek nem arra vannak, hogy megkössenek, hanem hogy megkapaszkodjunk valamibe. De nem tartom fel önöket. Meg hogyha van kérdés, akkor még... Ja. Még egy mondat. Persze. Ugye mondta, hogy ki hol tartja a Bibliáját. Igen. Tehát én még emlékszem arra a gyerekkoromból, lehet, hogy öreg vagyok, hogy Erdélyben ott csempészték át a Bibliákat. Tehát, hogy azért nem kell elmenni ehhez. Szóval ott azért ott... Igen. Nem olyan régen volt ez. Igen. Hogy igen, nem csak a gulág, hanem... Igen. Hát a magyar sajtót ide, de a katolikus írásokat, vagy bármi ilyesmit, hogy azért ez kőkemény volt. És tényleg ott is emberek kockáztattak. Igen. Nagyon sokat, akik berakták az autójukba és átvitték. Vannak ilyen hétköznapi hősök. Itt is köztünk. Hát, de ők a szentek. Tehát, hogy... igen. Én köszönöm a lehetőséget.